Nem szült engem anyám palotetős házban, füstös vigyilóban jöttem a világra. Cigánynak születtem, ne bántsatok engem. A cigány is ember, annak is van szíve, azt is anya szülte. Kopott hegedűn volt az én játszó társam. Nótát reggeliztem, nótát vacsoráltam. Füstös vigyilóból palotágba jártam. Világi szép dámáknak szemeibe könnyed muzsikáltam. A hegedűmről elfogynak a nóták, ezer cigány kísér az utolsó útra. Ha a fekete föld hull a koporsomra, szomorú cigányok hegedűjét felsír az utolsó nóta. Ha a fekete föld hull a koporsomra, szomorú cigányok hegedűjét felsír az utolsó nóta. Hölgyeim, ne szidjátok a részegen, ki tudja, hogy miért jár a kocsmában. Lehet, hogy egy hűtlen asszony, lehet, hogy egy kacérlány az átka. Ne szidjátok, miért szidjátok, amikor úgy boros mámorába húzatja a víg nótáját, könnyes szemmel a bolondját járja. Ne szidjátok a részeget, mikor borba temeti a múltat. Nem is minden részeg züllött, nem mindenki jó kedvébe mulat. Mert az, aki könnyezni tud, öreg cigány régi nótájára, az az ember nem lehet rossz, ne nézzetek gyűlölet. Mert az, aki könnyezni tud, öreg egy cigány régi nótájára, az az ember nem lehet rossz, ne nézzetek gyűlölettel rájön. Dombol dalon áll egy öreg járfa alatt édes anyám háza, édes anyám fehér fejkendőben, cipót dagaszt fűzfa tekenőben. Édes anyám, de messzire mentem, gyürkés fehér cipót derégettem, a búzába derék vágtam lende, Isten tudja, hogy látom-e még kende. A búzába derék vágtam lende,
Isten tudja, hogy látom-e még kendet. Köszönöm szépen!